Ó, hogy a rohadt életbe. Hogy kapta, te jó ég. Ő Tachibana, ő is kemény tökű. Anyám! Eddig jó. Ezt megrudozzuk a földön. Egyszerű. Kapta? Mit kapott? Áú! Bassza meg, és nem tudom elég messze vinni. Kurva életbe már. Oké, meg lesz. Nagy nehezen meg lesz valahogy. Azt a kurva, de úristen, de összejött! De ritkán van ilyen, amikor a wall move ennyire összejön. Ez még nem a boss volt amúgy. Yeah! Milyen finishing move volt pontosan a falról. Itt van Honda. Most kell bosszút állnunk. Abszolút zsír volt. Na, őt kell most legyőznünk mindenképpen Hondát. A múltkor elvert. Na gyerünk szépen! Azt a kurva, na ez az, így! Nagyon szép kombó volt. Puti, most megint beturbozta magát. Nem baj, megkínáljuk biciklivel, hogy ne tudja a szupert elkölteni. Idő. Stamina next. Aztán egy Oden. Nem. Aztán egy Toughness Z. Kezdődik megint, srácok. Megint kezdődik, nézzétek meg. Megint nincs semmi életem. Semmi életem. Megint, látjátok, ugyanaz történik, mint az előbb. Fél élet alatt vagyunk. És már megint szinte legyőzhetetlenségig megyünk. Bassza meg a kurva élet! Futás! Jézusom! Jézus Mária! Elkaptam a bokáját. De nézzétek, megint majdnem fél Mortal Woundra vert. Ez a csáv, az teljesen hülye. Ez a Honda. Ez egy igazi fasz. Istenem, ez a boss, ez a sírba tesz, bazzeg. Jó, annyit tudunk csinálni, hogy benyomjuk az utolsó medical kittet, és azzal feljavulunk maxira. Hihetetlen, bazzeg. És megint itt van. Na jó. Nem tudom, mit követtem el, srácok, de ez így nagyon nem lesz jó. Oké, próbálom kiszedni őket. Jézus Mária! Kapta? Healelnünk kell, egy keveset. Az a baj, nem lesz healünk mi.
Az nagyon nagy baj. Growth is... Ha? Nem. Ez a lakkunkat. Thunderstrike nem. Nem lesz. Okosan kellene csináljuk. Hoppá. Play pass. Biciklivel kezelő. Halálra basszó, ez az. Jó. Gyerünk! And stay down. Elnézést, de most leszek egyet. Mindent megeszünk. Smither, köszi a 37 óra. Tier 2-es feliratkozást. Nagyon szépen köszönjük. Oké, zsír. Igen, ez most a friendship növelő cucc. Zsír. Nőtt a barátozónk. Majd még fejlesztünk rajta. Konyász, köszi szépen a 55 hónapot. Nagyon köszönjük. Be kéne mennünk a boltba, srácok, ide jobbra, venni némi kaját, hogyha hílelnünk kell. Nézzük csak, nincs valamilyen luxury Jaiko-ben. Ez egy kicsit sokba fog kerülni, de nem baj. Jó, az így jó lesz. Azt megvesszük. Hogy legyen kaja. Jó. Vissza kell mennünk az agencyhez, még mindig aludni. Kerülünk egyet, srácok. Zsír. Nem így akartam, rohadtul, nem így akartam megoldani. De annyi baj legyen. Valamiért nem akarta beadni a falas attackot, pedig király lett volna. Jó. Let's go. Fejlesztéseket meg kéne még nézni, srácok, hogy tudunk-e, mert most ugye a damage-re gyűjtök, mint az állat. Csak az valami borzasztó sok, ugye? 8000 SP-nk van, boost 18 000! Aha, és a boost attack level 2 kell hozzá, és a Ferocity of a Tiger. Ó, még ezt is meg kell tanulni. Basszus, akkor az nem is megy. És akkor a max health meg 10 000. Akkor a healthre az életet fogjuk felpumpálni, és majd utána a damage-et. És utána elkezdjük a Ferocity of the Tiger-t kifejleszteni. Hogy utána majd eljussunk a maxi damage-ig egyszer.
Ez a terv. Ó, ajándék? Azt bírom. Mi van benne? Red Pyroxene. Honda küldte. Aha, srácok, ezekkel a pyroxinekkel mi a tökömet lehet csinálni? Mert ezt ugye a Hondáért kaptam, meg a másik parasztért. Konyesz arról majd mindjárt néhány szót. Yo. Ayabe. Got a message for you from Kuroiwa. Na? Says to drop by the Tokyo Public Prosecutor's office. Izumi is waiting for you. Ezt már tudtuk. Why'd you have to come here to tell me that? Would have been easier to talk on the phone. I got a bad feeling about all this. Huh? Feels like I'm never gonna see you again if you get yourself locked up now. Come on, don't be like that. Even if I do get arrested, I won't say a word about your little side job. That's what you're worried about, right? Yep. I might have to send someone to bump you off in prison if you rat me out. Ó, remek. Like you could pull that off. Aren't you busy dusting off Kuroiwa's boots? I'm laying low, that's all. Speaking of, I have a question for you now that you're off your leash. Why do they think I killed Jintani? They have to have a reason, right? You've gotta know. Well, funny enough, I don't. Ő sem tudja. Kuroiwa won't share a shred of info with anyone but his closest partners. Not sure why. Gotcha. Now, get over to the prosecutor's office. Sorry, but you gotta cover your own cab fare. Yeah, I know. Akkor megyünk Kuroivához. Vagy Izumidához, bocsánat. Oké, srácok, csak egy hirtelen dolog. A Twitteremen megosztottam, hogy az Aliens 35. évfordulójára a Nerf kiadott egy Aliens Pulse Rifle-t, ami ugye Nerf puska, ami úgy néz ki, mint egy Pulse Rifle, baszódobozban érkezik, megőrülsz, nézzétek meg a honlapon, iszonyatos. A Pulse Rifle-höz, csak mondom, tehát ez a Pulse Rifle elektromos, nem csak mechanikus, mint általában a Nerf fegyverek, automatán tud tüzelni, cserélhető a tár, működik a lőszerszámláló az oldalán, tehát ahogy lősz, így csökken, anyád, és jár hozzá 3 mega Nerf lőszer, amivel működik a gránátvető, és abból nagyobbat lő ki. Januárban érkezik, előrendelhető. Micsoda? Micsoda? Olyan szinten fogom előrendelni, hogy szétszakad a ház. Komolyan mondom. Nézzetek fel a Nerf Blasterre. A Nerf, beírjátok, hogy Nerf Aliens Pulse Rifle, és így megnézitek, és amikor láttam, hogy a digitális számláló működik oldalt, meg minden, azt hiszem a UK-be előrendelhető 100 font, nem olcsó, de akkor is, úristen, nézzetek fel, ha beírjátok Google-be, ott meg lesz a cucc. Na, bocsánat, elnézést a hatásszünetért, csak Konyász megemlítette, és akartam mondani, hogy utána néztem, jó. Azaz Frioli. Azaz Frioli, ott látjátok a dobozt és a feature-öket is, meg hogy mi jár vele. Hadd nézzem meg, csak leellenőrzem a... Igen, és ott rá kell kattintani az a link, amit megosztott Frioli, és ott rá kell kattintani a cuccra, és ott van hozzá videó, meg minden. Beszarsz! Köszi Frioli a linket. Ha meg tudom rendelni, akkor meg fogom mutatni majd. De mondom, majd januárban érkezik. Na nézzük, mi lesz itt a dolgokkal. Mi lesz itt az ügyészségen. Vajon bezárnak a börtönbe, vajon meg tudjuk győzni őket? Taxival kell mennünk. 410 yen. Hova megyünk? Honnan tudod, hogy mennyi lesz az út? Tokyo Public Prosecutor's Office. Ez a tokiói ügyészség. Na nézzük. Megjöttünk.
Itt van Mufuyó. I've been waiting for you, Yagami-san. Mindenki rám vár, Rolling kiscsaj. out the red carpet, huh? Izumida was hoping you'd lower your guard if I was the first person you saw here. The man never changes. He loves his mind games. Yagami-kun, how did they convince you to come? I El heard your Camino, pal nagyon Izumida szépen köszi a wants to felajánlást, haver. Ha nekem nem megy, And szólni depending on fogok. what I say, Kösz, haver. he may or may not try to arrest me. I'm not sure it'll be quite like that. Huh? Then what's it gonna be? Well, you're about to get thrown to the wolves. Na, erre kíváncsi leszek, srácok, hogy most itt puff for milyen... you. Good luck. Excuse me. I've brought Yagami-san. Much appreciated. Itt van a tokmányfejű. Jobbra a második. Huh. Even the chief prosecutor's in on this. Please come in. Na most jól kell forgatnunk a kártyáinkat. So these Mindjárt are the szegény ember, wolves. köszi szépen. Hadd menjen ez le, jó, és nem felejtek el válaszolni. Yagami-sensei, I believe Kuroiwa-san already told you this, but we want to talk to you about Shintani-sensei's murder. Igen, a Shintani gyilkossággal However, kapcsolatban akarnak this is not a meghallgatni. courtroom, and we're not strangers or wolves. Just try to relax. Yeah, relax, right. I'm not telling you what you want to hear, though. You want me to say I killed Shintani, right? Sorry, not happening. The burden of proof's on you anyway. So why don't we start there? Why do you think I did it? Micsoda forgatás. Yagami-sensei, where were you on the night of Shintani-sensei's murder? Answer my question with another question? That's not very nice. Igen, azért szakmabeli Do you have an Yagami alibi is. for that evening? You heard of a company called KJ Art? The place is a front for some Kansai Yakuza, the Kyorei clan. On the night of the crime, I was near there with their captain, Shioya. He'll back my story up, I'm sure. And care to explain why Shintani-sensei's corpse was found in your office? I was hoping you could tell me. Maybe the real killer could answer that for you. Naturally. That's why I called you here. Ó, micsoda vádaskodás. Igen, tehát alapból meg se hallgatják, amit mond Yagami, úgyhogy rossz módszer van. Mind if I interject? Go right ahead, Morita-san. Yagami-san, you stole a look at Shintani-sensei's call history before the police arrived, yes? Not long before his death, he placed a call to the Advanced Drug Development Center. Így van, az ADDC-t hívta, erre emlékszünk. Knowing that, you barged into the center and interrogated both Kido-san and Shono-san. Így van. Why would you do such a thing? I wanted to figure out what made Shintani a target, who wanted him dead. Ez is Is sima. that not the police's job? I couldn't leave it to them, or the prosecution. After all, you guys have a bad habit of going after the wrong guy. Kinda like right now. I see. So you mean to imply someone else killed Shintani-sensei? Do you have anything that could prove that claim? Most ugye azt kérdezik tőlünk, hogy tudjuk bizonyítani azt, hogy nem mi voltunk. Mit mondjunk nekik? Mondjuk azt, hogy nekik kell itt bizonyítgatni? Vagy szedjük elő magunkat? Ezért vagyok itt. That's the only reason I'm here. Oh, how responsible of you. Jobb lett volna azt mondom, hogy nekik kell, Prosecution's proven unreliable. de így after legalább all. beszólunk. I've been working my ass off because of you guys. Now, can we begin? Yes, you have the floor, Yagami. Kezdjük! Na! Oké. Így legalább megtudjuk, hogy ők mit gondolnak az ügyről. Before we get to Shintani's murder, there are a few things I need to cover. 1 year ago, the ADDC published a Most research minden, amit report megtudtunk, on a most drug kiteríti a szennyest. called 89. This drug has gained global recognition as the thing that may finally cure Alzheimer's disease. What hasn't gained recognition is the fact that someone from the ADDC was murdered 6 months ago.
An ADDC member murdered. Who? Ne felejtsük el. Toru Hashiki, the ADDC Vice Director. Agyonverték. The vice director, Toru Hashiki. Ezt az információt nyertük Hashiki was seen a arguing klubból. with a strange man in Kamurocho before being found lying Ő tölte beaten meg a in the fekete street. elsőkabátos ember. He died in the hospital 3 weeks later. The culprit is still at large. Did you know of this case? It's the first I've heard of it. Understandable. It didn't make many headlines. Incidentally, this Hashiki guy had a pretty big secret. Uh-huh. Turns out he was working for the Kajihira Group, a massive construction Igen, most company belehúzza based in ugye Wisconsin. a Yakuzát azzal, hogy ugye az öreg elmondta, hogy ő akarta ott az egész ingatlant megvenni, He'd already settled it with the Minister of Health. amivel meg And is the egyezett az Curie egészségügyi plan must have miniszterrel, been on the too. But the plan fell apart when 89 was de minden passed. megváltozott, mikor a gyógyszer Kajihira ended up bejelentették. taking a pretty big hit, És Kajihira mocskosó rábaszott. to the tune of 100 billion yen. What? That's when Hashiki came in, swearing to Kajihira that he'd scuttle 89, no matter what it took. Nagyon jól csinálja amúgy Just before he Egami-san. was beaten half to death, Hashiki went out with another member of the ADDC. Someone deeply involved in the development of 89. Someone he thought he could manipulate. Ki az az ADDC alkalmazott, akivel Hashiki találkozott, mielőtt megölték? Shono, ugye? Joji Shono. Vele találkozott, ugye? Csak segítsetek, hogy ne basszuk el. Shonóval találkozott ugye a klubban, ahol a csaj felszolgált, mielőtt meghalt. Igen, oké. Én is így emlékszem, csak mondom, legyen konfirmálva a részletekről is, nehogy elbasszam. Kösz. I'm sure you recognize this man, Izumita-san. Eddig sír. 3 years ago, he testified about the murder that had taken place at the ADDC. He claimed he had seen the victim, a patient by the name of Waku, still alive. Ez volt a hamis tanúzás, ugye akkor ő hallgatta ki. You're referring to Dr. Shono. He's also the head of the 89 research team. Hashiki was grilling Shono, convinced that there was something fishy going on with 89. Like what? He thought they had fabricated data and falsified the effects of the drug. Kiderül, hogy csak amúgy After gyógyszer. all, it wasn't until Kajihira rumors ahhoz mit closing fog the szólni? Hát ADDC agyfasz kap a started székbe. swirling that Director Kido suddenly announced 89. Hashiki was convinced it was all too convenient to be coincidence. But that doubt didn't sit well with those who stood to rake in massive profits off 89's Ez development. egy kicsit következtetés már, de Are akkor you is. implying Hashiki's murder was premeditated? Sounds like we're finally on the same page, Izumita-san. I had the exact same thought. Taking all this into account, doesn't it seem like there really is something fishy about 89? Talán meggyőzhetőek. Oké, tehát ezzel elmagyaráztuk az AD9-es gyógyszert és a problémát vele. Most kapcsoljuk a Shintani gyilkossághoz az egészet, és akkor talán megérti az ügyészség, hogy mi van, és talán rá tudjuk venni őket, és segítsenek. But let's get back to Shintani. Mondom, most visszakanyarodunk Just before Shintanihoz. he was murdered, he called the ADDC and tried to get in touch with a very specific someone. Maybe that phone call provoked whoever is trying to hide the truth about 89. Shintani was an obstacle, just like Hashiki. És attól féltek, hogy lebuktatja a gyógyszert, ezért tölték What I'm meg. saying is, there's a chance anyone who gets too close to learning the true nature of 89 is being murdered. And if you haven't investigated down that path, then one thing's pretty clear. You have a lot more work to do before you can arrest me. Wouldn't you say? Answer me, Izumita! Gyerünk! If you still want to bring me in, let's see some proof. Most attól félek, hogy lesz valami Call náluk. these prosecutors, and nobody's got any proof. Attól félek, hogy lesz. That's quite a theory, Yagami-san. De utálom ezt a Truly farkat. fascinating. There were details in there even we weren't aware of. You've clearly done your homework. I'd be glad to hand over my findings if it'll help. Valami lesz náluk. After all, 89's practically a household name at this point. Lifting the lid on it might be too much for me to handle all on my own. And besides, I think I'd rather work with you than Izumita here. Na? Sikerült vagy nem? Van náluk valami vagy nem?
Beadja a You derekát, need vagy to nem. lose the attitude, Yagami. Kus. Valaki itt Sorry, benne van. I need to take this. Yes, hello? Is that so? Yes, you've done excellent work. Thank you. Just so you're aware, the prosecution has made a coordinated effort with law enforcement. We've already submitted a request for the court to issue a warrant. Ajaj. I'm sorry for the call, but that was the verification of our request, you see. És mit kértek? You're still gonna arrest me after all this, huh? Fortunately, you're not the one under arrest. Kit tartóztattak le? I wouldn't celebrate. We're not done with you just yet. It's in the interest of closing the case. Listen here, Yagami. Valaki más tartóztattak le? You know who Shintani's killer was? It's your old friend, Ayabe. Mi van? A zsaru? Striations on the recovered bullet are a perfect match to his firearm. There's no doubt. He's the one. Like it or not, he's going down. Ayabe! A sáros zsaru! Legalábbis annyit tudunk, hogy az ő fegyverével lőtték. Várj egy kis. Egy pillanat. Nem. Ez túl átlátszó. Ayabe, ugye ő az egyik zsaru. A mocskos zsaru. És emlékeztek rá, amikor Shintanit megtaláltuk, akkor úgy ölték meg, mint ahogy a MOL szokta megölni az embereket. Kiszúrták mind a két szemét. És még mondta is Yagami, hogy és le van lőve. Tehát és mellkason lőtték. Ami nem jellemző a molra, ő csak a szemüket szúrta ki. Lehet, hogy azért lőtték mellkason, ezek szerint Ayabe pisztolyával, hogy őt bemártsák. Ezért ez tuti, hogy csak egy szopatógép. Tuti. Már akkor gyanús volt, hogy miért van meglőve az áldozat. Érted? Összefoglalás. Összefoglalás közben Mafi köszi a 4 hónapot, All the Light Shout köszi a 2 hónapot, Végrész köszi az 58-at, nagyon köszönjük, Kiszundi köszi a 23 hónapot, Technogolos Tékvándó köszi szépen a 14 hónapot, Bobby köszi a 21-et, szegény ember, itt vagyok, felfognak, egy hetes csúszással fognak felkerülni a jelenlegi terv szerint. But the prosecution's eye for such detail is wanting, and Detective Ayabe is indicted for Shintani's murder. Ez igaz, Rabdani, mert hogyha a szemkiszúrásba halt bele, akkor lövés utána történt, nyilván csak bemártásképp. 8. fejezet. A Broken Bond. Oké. Striations on the recovered bullet are a perfect match to his firearm. Tehát azt tudjuk, hogy a lövedék az ő fegyverékből származott. Like it or Ayabe. not, he's going down. Mit vigyorogsz, te kopasz köcsög? Úristen, de utálom ezt az izumidát. Apologies for keeping you in the dark. Ezt nem akarták It's elárulni. imperative for Ayabe to be completely oblivious to our És suspicions akkor of látjátok, him. ez volt az oka annak, hogy a faszomba lehetett az, hogy Ayabe nem tudott arról, hogy a vádnak milyen Put van. it plainly, it takes more Ezért nem effort tudott róla, to mert róla actually volt make szó. an arrest. So, we had to pretend you were our primary suspect. You and Ayabe have gotten to be pretty cozy these days. Tehát csak megjátszották, hogy Suspecting you was the perfect bazd way meg, to divert his tehát attention. Kurojóval, meg az ügyészséggel együtt csak megjátszották, hogy Yagamit akarják letartóztatni, hogy nehogy gyanút fogjon Ayabe. An act? Not at all, I assure you. Nem is vádolták meg And I Yagamit. believe you should know. We're aware of Ayabe's side job. Ayabe was an informant, a spy. He was selling police intel on the Így már black világos minden. Így összeállt a kép, hogy miért úgy történt minden, ahogy, és hogy miért volt olyan furcsa, hogy Yagamit vádolják. And so, Most azért vágtak rá a csajra, mert ugye a csaj ugyanezt csinálja, amit Ayabe. Hello? Speak of the devil, we were just talking about you, Ayabe-san. Listen, Yagami, you gotta help. Most segítséget kér tőlünk, Ayabe? Someone set me up. They're saying I killed Shintani.
Me. Igen, most pont azt a segítséget kéri, hogy mondja, hogy bemártották. És nyilván bemártották. Not quite. Already heard. I'm sitting here with the prosecution as we speak. Huh? Yeah. They're looking right at me. Please, Yagami, you have to take my case. I don't know what Ez else to mekkora, turn. ez mekkora! Srácok, iszonyat! Oké. Tehát Ayabe, a mocskos zsaru, akit most megvádoltak, mert bemártották, szinte biztos. Mit csinál? We can talk more later. I'll be there soon. Megbízza Yagamit és az ő magándetektív irodáját, hogy derítse ki az igazságot. Ez az. So, I'll see you in court then. Who do you have on the job? Izumida? Hát ez kurva, egy mekkora twist. Na jó, de azt már kikövetkeztettük, srácok, hogy biztos, hogy nem Ayabe volt. Mert totál gáz, hogy le is lőtték Shintanit. I'm not losing. Tehát tudja, hogy bemártották. És most ezúttal nem fog veszíteni Yagami-san. Oh, igen. Anyád, milyen sztori ez? Beszarok, baszki. Iszonyat ez a Judgment. Annyira komplex, annyira izgalmas, annyira fordulatos, hogy kegyetlen. Of course we are. És most hívja Genda Sensei-t, hogy elvállalják az ügyet. I'll send Hoshino-kun along. Yep. És akkor ő lesz a magánnyomozó, Yagami, és a Genda ügyvédiroda fogja vállalni az ügyét. Fuck yeah! Erről van szó. Na jó, ez így hibátlan. Ez így hibátlan. Na nézzük, megyünk is az ügyvédirodába, megtárgyalni, hogy mi a helyzet. Egyiptomi köszön 42 hónapot. Megyünk az ügyvédirodába, és akkor ott megbeszéljük, hogy mi a helyzet. Nem tudom, hogy Ayabe-san meddig lesz szabad. Must we? Hát igen. Készülj! Kapta! Really, guys? Nice. Azt tudtátok amúgy, hogy ebben a játékban úgy van, még nem került sor erre, direkt nem fogom megcsinálni, de azt tudtátok, hogy az van ebben a gameben egyébként, hogy ha egy harc túlságosan sokáig tart, mint az előző boss fightnál hallhattátok a szirénát, akkor jönnek a rendőrök, és letartóztatnak. Már az előző hondás boss fightnál már szólt nagyon a sziréna. Tök menő. Biztos vagyok benne, hogy találkoztatok vele. Na I'm láss! waiting for you, Yagami-san. We can go see Ayabe whenever you want. We'll just need to grab a taxi to get there. Aha, jó zsír. Akkor a rendőrkapitányságra megyünk Ayabe-val beszélni. Vettem már kaját, azt hiszem, ott a taxi, jön velünk ugye ügyvédke. Megyünk a rendőrkapitányságra, és akkor beszélünk Ayabe-val, hogy pontosan mi a helyzet. An on-duty detective arrested for murder. Now this is a shock. Try not to look so happy about it then. Igen, This is konyesz. Hoshino Sensei. Akkor már nincs is szabad lábon. He's young, but he's reliable. Oh, here I thought the great Takayuki Yagami would represent me. Nem. Years since I defended someone in De court. meg Yagami amúgy se védeni kell, tehát Yagaminak amúgy se védenie kell egyébként Ayabe-t, hanem pont, hogy nyomozni. I'm Hoshino. I'll do whatever it takes to clear your name. You sure, kid?
Shintani was practically your boss, huh? If I'm really the killer... Well, I mean, you're not the killer, right? He's not the killer, is he? Probably not. What do you mean, probably? Aha. Tehát a tényeket tisztázni kell, mielőtt megvédjük I Ayabét. hear your gun's the one Shintani was murdered with. Yep. Apparently the rifling on the bullet matched. Tehát valaki lenyúlta a fegyverét? What's rifling again? A rifling az a húzagolás. Sorry. Azt hiszem, So ugye? guns have these spiral-shaped grooves on the inside of the barrel Húzagolás that a csőben. stabilize the bullet's trajectory. These grooves are called the rifling and leave a mark on the bullet itself. Whoa. Now the rifling Az a lényeg, hogy amikor a golyót kilövik a fegyverből, akkor a húzagolás az egy ilyen spirál alakú cókmuk, és ugye azzal, hogy megforgatja a lőszert, azzal stabilizálja az útját a lövedéknek. És ez a húzagolás nyomot hagy a lőszeren, vagy a lövedéken, és elméletileg a húzagolása egy pisztolynak, vagy egy fegyvernek egyedi. Tehát össze tudják hasonlítani a húzagolási mintát a lövedékkel. És ez alapján állapították meg, hogy Ayabe pisztolya illeszkedik a lövedéken talált húzagoláshoz. Mint egy új lenyomat gyakorlatilag. Ja. Valaki lenyúlta volna a pisztolyát? But how? Hogyan? You remember the day he died? We were having a nice stiff drink at Igen, a tenderben ittak. Me and Kaito. Yeah, I remember. That was my first time meeting Kuroiwa. I hung around after you guys beat it. Wasn't a while till I decided to go home. Thing is, I don't remember what happened next. Huh? Valaki becsinázta. Someone smacked me in the back of the head. Nem, Crept leütötték. up so I couldn't see him. You got ambushed? Where was this? Close to the bar, I bet. But Valaki leütötte Ayabét, miután a tenderben iszogattak. Akkor lophatták el a fegyverét. Some great detective work there. what do you expect? Whoever knocked me out moved me too. That just fucks with things even more. Huh. Moved you to where? Random bench over in the Kamurocho Children's Park. Aha. A parkban ébredt fel, ahol az út van le a dokihoz. That's a ways from Tender. They must have taken you in a car. How long were you out for? Hour or so tops. Néhány órán keresztül volt eszméletlen. As I found out later, that hour's when Shintani was murdered. With my fucking gun. So the Akkor real nyúlták le killer a still has your pisztolyt. gun? No. It was in its holster when I woke up. És visszatették a fegyverét a helyre. Whoever Ez attacked jó me kérdés, took my Medli. gun, Miért nem mondta el, hogy őt murdered leütötték? Shintani, then put it back where they found it. Miért nem all mondta el, hogy within the leütötték course of an egyből, hour. miután megtörtént, mikor Shintani meghalt? Mert hogy most miért nem mondta Not even el? that, if you'd believe it. They got rid of any sign it had ever been used. Maybe if we look at the bullet from Shintani's body. Not gonna happen. Nothing spectacular about a single bullet. Mert most azért nem mondta el, mert először ügyvéddel akar beszélni. Tehát nem tudjuk bizonyítani, hogy lenyúlták a fegyvert. No. I mean, nothing even got stolen. Senkinek nem mondta el, mert semmit nem loptak el Put me tőle. in more trouble. Don't want to draw attention to your side job, huh? Sucks being a dirty cop. A real detective could have reported it. Ah. Can't argue there. The culprit must have been counting on that, though. They went after you specifically because they knew you wouldn't make a big deal out of it. So it was all planned. Planned or not, the bullet that killed Shintani ended up with your gun's rifling marks on it. There's no denying that. Yep. I only found out when they hauled me in. Még a töltényt is visszatették a pisztolyba, majd nem azt, hanem után töltötték egyel, hogy ne tűnjön fel neki, hogy használták. But none of my coworkers said a damn word. Hey, you know how Kuroiwa's been dragging me all over town with him? He probably just wanted to make sure I didn't skip town. Only just realized that now. Mi van, ha a rendőrfőnök van benne? What did you say is your alibi? Kujrava vagy, kujrava. Park? Not a very believable story. Come on, you and I both know I didn't kill him. Somebody's pinning it on me. What do you say, Yagami? You think I got a chance? Elég jól He's eljártak. just fine. Elég jól eljártak. Guess that was a dumb question.
Nobody's gonna tell a guy his head's on the chopping block. Nagyon jól kitalálták, pisztolyt visszatették, töltényt visszatették, hogy Ayeben nem mondja el, hogy leütötték. Azzal, hogy fuck! De nem baj, jól van ez így, kiderítjük, hogy mi történik. Van valami perdöntő dolog, amit meg fogunk találni, ami miatt kiderül, hogy Ayabe ártatlan. You really trust Ayabe-san? What if he's lying to us? He might be a dark stain on the force, but he's a decent guy. Smart, too. He wouldn't kill, especially not with his own gun. Someone else did this. You think it's the mole? That's the most obvious suspect. Igen, mondjuk Ayabe, mint mocskos zsaru, csak nem lett volna olyan idióta fasz, hogy a saját pisztolyával lő le valakit a szolgálati fegyverével. Oh, Captain Hammer. Eleve az ügyészség, hogy lehet ilyen farok? But nobody knows where he is, right? That's true. I wonder what Matsugane-san's thoughts are, though. If anyone's gonna know where to find Hamura, it's him. Meg kell találnunk Hamurát. Ugye régi volt szó Hamurával, ugye ő elbújdosott. Pedig neki aztán beszakítanám az agyát a térdemmel. Jó. Find a way to meet Matsugane. Find a way. Azért bírom. Ez egy nyitott mondat. Hogy lehetne Matsugane-vel találkozni? Kaitót lehetne megkérdezni? Vagy hogyan? Jó kérdés, mi? Itt a Quick Starter amúgy. Jó, mi? Micsoda dolgok vannak a Quick Starterről. Na, hogyan lépjünk kapcsolatba vele? Case file. Find a way to meet Matsugane. Main case. Shintani murder. Evidence. Igen. Kit ismerünk, aki be tud juttatni Matsugane-sanhoz? Nem lehet, hogy... Szerintem Kaito tudná, hogy mi a helyzet, nem? Neki lehet üzenetet írni? Az a baj, hogy nem tudom felhívni. Fuck. Ezzel a kurva telefonnal nem lehet telefonálni. Hogy állunk? Még nem elég. Kit ismerünk? Kit ismerünk? Kaito-sant hol találnánk meg? Áó. Amúgy. Mennyi mellékküldetés nyílt meg, bassza meg? Úgy éppen csinálhatnánk egy olyat is. De vajon hol találjuk meg Kaito-sant? Bassza meg. Ez nem fog sokáig tartani, srácok. Bicoljatok. A bokarugó. Jó. Nice. Nézzük meg akkor azt, hogy... Itt éppen meg lehetne nézni ezt a mellékküldetést is, de hol tudnánk megtalálni őt? Ez a nagy kérdés. Hol tudnánk megtalálni Kaitót? Csak őt ismerjük, nem? Senki mást. Ha jól tévedek? Kaito-san régi árkádja? Sőt, nem is Kaito-san, milyen igazad van, Dr. Buzogány, hanem tudjátok, annak a csávónak, hogy a faszomba hívják, annyi név van, aki Kaitót, amikor kitúrták Kaitót, ő akart segíteni, őt hogy hívják? Neki az arkádja az merre van? Azt kéne megtalálni. Valaki emlékszik rá, hogy merre van az arkád? Mert ez egy nagyon-nagyon jó ötlet, srácok, hogy abban az arkádban lesz, csak nem emlékszem, hogy hol van. De most így pingom sincs. Mert az a baj, hogy nem arkád a neve. Van a KJ Art, ugye az nem az.
De ez egy remek ötlet volt, srácok. A Comban Vive sem az. A Club Amour sem az. Az Internet Café az nem az informatikus csávó. Ez a Gendalo Office. Cabaret, az se az. Game Center Charles? Az se az, de megnézem. Aztán ha nem megy, akkor a készfájlok között megnézzük. Nem hiszem, hogy itt van, de talán ez. Bassza meg! Micsoda? Hoppá! Keresztütés. Hoppá! Ó, a kivégző! Micsoda ütés, te jó ég! What a waste. Nagyon sajnálom, elfix. Együttérzés. Teljes mértékű együttérzés. Nem, ezt szerintem nem az volt. Talán itt ez? Itt az, hogy a game. De ez volt az. Ez volt az, ugye? Huh? Looking for Higashi, Aniki? Higashi! He's back in Őt! his office. Higashi, nem? Higashi, ő a Macigan reklámban van, nem? Ő tudni fogja. Beszarok, akit találtam. Sticking your nose where it doesn't belong again? I need to know where Hamura is. Still hiding. Not a clue where. What about Matsugane-san? Is he back Ez at lesz the a office? srácok. Csak rájöttünk. Use your head, Talk. No way he's gonna stick around there. Kaito-san. Amara and the boss are in the same boat. Those Kyorei assholes would hunt him down in an instant if they were easy to track. Kitaláltuk, bassza meg. Wherever they are now, they're safe. No idea where that'd be, though. Can't you at least get in touch with them? Just say we want to have a few words. Jó volt az ötlet az arkáddal kapcsolatban, srácok. Köszi a You know once I tippet. figure shit out. You know how to pick up a phone, yeah? Yeah, thanks. Oké. Egyiptomi, köszi szépen a 42 hónapot. Hoshino-kun told me about Ayabe. Said the mole framed him. Guess he's really behind all of this. Yep. Which brings us right back to Hamura. We'll start from him and go from there. Plain and simple. Let's just hope Matsugane-san knows where he is. Well, no point worrying about that until Higashi gets back to us. Még fel kell hívjon minket, Higashi. Let's hit it. De siker. Eddig siker. Aha, na most meg kell várjuk, amíg Higashi felhív minket. Addig az ott bandának tűnik. Nagy bandának. Micsoda kapatási. De most egyszerre harcolunk Kaitoval. De jó lenne beadni egy olyan kettes kombó move-ot, nem? Az már olyan rég volt. Milyen kotonkabárnom van ez az elmebeteg. Erre van szó? Erre van szó? A kurva anyjába rúgjuk fel, erre van szó.
Jézusom! Lássuk, vásároltunk, ugye? Talán ennyi elég lesz. Azt hittem Kaito-san jobban lerúgja. A francba. Bassza meg, annyira kevés idő van ilyenkor elkapni. Próbálnám valami látványos módon befejezni. De most már így fejezzük be. Jó lett volna. Really, guys? Okay. Ilyenkor mellékküldetést ugye nem tudunk vállalni, amikor velünk van Kaito-san. Nem. Úgyhogy marad a balhé. Hát a Higashi felhív minket néhány ilyen harc után. De jó, találtam egy rúst. Jesus. Kapta a kopasz, csak az a baj, előtte túlságosan sokat kaptunk tőle. Azt kellene csinálni, hogy el kéne mennünk, ha már engedi a game, egy boltba, mondjuk például ebbe a popóba. És a popóba venni még healt, ha tudunk. Ha minden összejön. Popó best. Na bazd meg. Oda nézzél, figyelj Kaito-san, mint atomba szétzúzza a csávokat, mennyire elmebeteg. And stay down. A Von Magnet. Majdnem azt mondom, hogy Wrong Magnet, Jézus Isten. Beszélni tudni kéne. Ott van Tsutsumi. Az gond. Nagyon nagy gond. Be kéne adnunk egy double move-ot, srácok. De nézd meg, hogy kurva életbe! Oké, ez az Kaito! Basszad neki! Basszad neki, az a baj, ennünk kell. Jó. Azt akarnám, hogy még mindig valami látványos move-ot kellene összehozni. Fogd meg! Nem tudom, a Kaito nem mozdul rá. Hát, ha elkapja, és akkor beadunk egy dupla move-ot. Csak így rámegy az összes HP-m. Na, nem fogjuk tudni beadni a basszó move-ot. Lerugom inkább a picsába. Azt kell ilyenkor várni, srácok, hogy megfogja Kaito-san, és akkor utána ugye be tudjuk adni az EX-et, és akkor benyomnak így ilyen kettes, ilyen nagyon baszó move-ot, ami ilyen überfasza, csak hát... De nem akart nagyon rámozdulni. Na, nézzük. Healthy, balanced bento. Az is jó. Talán a sushi set is jó. Így HP-ra egészen. Oké. Pörög a kredit rendszer, mint a gép. Jó, nézzük. Jó. Nem X-elni, hanem IX-elni. Most hogy mondják ezt magyarul? Sehogy. Srácok, mondjad már ne bassza meg filmszakadás. A Yakuzában ott nem IX-nek hívták, ugye? Vagy itt nem hívják annak? Itt IX, ugye? Aha, itt IX. Itt IX, és ott máshogy hívták a Yakuzába ezt a special move-ot, ugye? Igen, ott valami más volt a neve. Power, vagy... Power move, vagy super... Igen, itt IX move, azt tudom, nem emlékszem mi van. Jézusom, mennyi bicikli, Jézusom!
Heat mód, azaz, köszi szépen! Haas Rudolf. Heat mód volt, igen. Ott heat mód volt a Yakuzában. Már emlékszem rá. Van egy másik bolt, oda is benézünk. Addig. Nézzétek csak a sárga kotonkabátos gecit. Ez megint balhé lesz. Ide állok a bicikli mellé valahogy. Sok bicikli lesz itt. Itt vannak a kocsokok, nézzétek csak. Először a táblával basszom agyon! Szétverem a táblával a mocskos pofájukat! Jó, nem jött össze? Bicaja velük azon a rohadt kurva élet bassza meg, ez az. Biciklizon. Jó, most már hívhatna Higashi amúgy minket. Az baj, nem tudok mellékküldetést csinálni, amíg itt van velünk Kaito. Csak ilyen side cuccokat tudunk csinálni. Ez a gond. De annyi baj legyen. Mit lehet nála kapni? Itt is sushi set van. Igazából, de abból több nem megy. Úgyhogy Stamina X-ből... Jó, vegyünk 2. Így hébe. Hóba. De már itt maxos volt így is minden. Nőtt a City Reputation-ünk. Akkor mégsem volt maxos ez a... Nem volt maxos ez az ember? Kaptunk 500 cuccot. Várjatok egy kicsit. Akkor a max HP-t már meg tudjuk csinálni? Majdnem. 10.800 a Health Max. Zsír. Lehet, hogy kéne kajálni is egyet. Telefon! Higashi, te vagy? Halló? Ő az. Ő is közel. Nagyon közel hajol. Hey, any word from Matsugane-san? Sok konyesz, sok. Itt már telóval fizetnek. A városon kívül fogunk találkozni. Azt hiszem, ott egy taxi velünk szemben. Na, Matsugane-vel fogunk most találkozni, srácok. Ez jó dolog. Ez jó dolog. Nem, Kamuroval fogunk találkozni, aki elvileg tudja, hol van Matsugane. Na nézd, vagy az a helyiség neve. Igazad van, Flappy. Na nézzük. Matsugane-san. Igen, itt van Matsugane-san. Ugye ez az öreg. Ide tartozott Kaito. Régen. Azt akarjuk megtudni tőle, hogy hol bujkál Hamura. Please, take a seat. Gondoltam, hogy Higashi bejön. Azért csak nem hagyja egyedül velük. It's been some time, Tak. And you I haven't seen since your expulsion. Yes, sir. Matsugane-san. Még mindig nem Sure tiszteletem. Higashi mentioned this, but I want to ask you directly. Come now. Let's at least have a drink first, huh? If you say so. Here. Place is pretty fancy. It's been a while since the three of us drank. Az biztos. Miután kivágták Kaitót, mint tyúk a taknyot. Oda nézzél már a szakét tölti, a másodikat egyben, olyan nem volt, hogy egyet iszunk. I have a favor to ask. You need to stay away Azt from akarja, hogy maradjunk távol Hamurától. What? This family is nothing without him. Well, he's the only thing. Tehát Hamura akár mekkora geci, Matsugane úgy gondolja, hogy Hamura nélkül nem marad egyben a család. Where is he? I don't know. Azt mondja, nem tudja, hol van. Hazudik a vénfasz. Keep me informed of his every move. Then why did you call us here? We didn't need to come all this way if that's all you had to tell us.